Az ott a vasút. És most kell figyelni. Ez meg itt a leszsátram. Bármilyen hihetetlen, de úgy tűnik, hogy bevált. Na, csak egy játszóháló fedezett előről. Megpróbálok hátrébb lépni, csak itten kicsit ilyen a talaj. Hülyedős. És azokat kérem szépen sirályok. Nagyon jó. Na. Ilyen a talaj egyébként. Így süllyedek bele. Szóval ilyen a lessátor. És hát itt voltak a madárkák. Galambz. És azt hiszem, hogy ezekkel a gyönyörű madarakkal be is fejezem a mostani fotózást, mivel beszart a telefonom, és nem akarom, hogy pánik legyen. Úgyhogy azt hiszem, hogy inkább hazamegyek. Vonat ugye fogalmam nincs, mikor jön, úgyhogy valószínűleg ott fogok dekkolni. Köszönöm a figyelmet. Errorka lelép.